Bulismink barna szemekhez. A barna szemek sminkelése során rengeteg szín szóba jöhet. Készítsd el ezt az elbűvölő sminket, amely az arany és lila árnyalatok révén remekül kihangsúlyozza a barna szemek melegségét. Viseld szalagavatóra, az esti buliba, vagy bárhová, ahol szeretnéd, hogy minden tekintet rád szegeződjön. Tedd hibátlanná a bőröd egy ragyogást adó primerrel. Zsíros bőr esetén válasz inkább egy mattító sminkalapot. Vidd fel az alapozót egy szintetikus ecsettel a tökéletes eldolgozás és természetes hatás érdekében. A szintetikus sörtékkel rendelkező ecset pont annyi alapozót vesz fel, amennyire szükséged van, így könnyebben építheted is, ha több fedésre lenne szükséged. Egy kisméretű, kemény ecsettel kend fel a korrektort a bőrhibákra, majd dolgozd össze jól az alapozóval, az ujjad segítségével. Rögzítsd az alapot púderrel, hiszen ezáltal a bőröd üde és kifényesedés biztos lesz egész éjjel. Térjünk át a szemekre, erősítsd fel a színeket és tedd tartósabbá a sminket szemhéjpúder alap használatával. Vigyél fel aranyszínű pigmentet a mozgó szemhéjra, és gyengéden nyomogasd meg egy keményebb ecsettel, hogy a szemcsék a helyükön maradjanak. Ezt követően vigyél fel lila szemhéjpúdert a szemhéj külső részére egy kisméretű ecsettel, amelynek segítségével pontosan kialakíthatod az éles, V-alakú formát. Válts puha, satírozó ecsetre és egy testszínű szemhéjpúderre a festékek összedolgozásához, és figyelj arra, hogy az átmenetek finomak legyenek. Húzd ki a szemek külső sarkát a lila szemhéjfestékkel és egy ferde precíziós ecsettel. Ha nehézséget okoz az ecset használata, akkor tudnod kell, hogy celluxal is hasonló hatást érhetsz el. Tedd intenzívebbé a pillantásod, és dúsabb hatásúvá a szempilláid, és vigyél fel egy matt fekete szemfestéket a szemek külső sarkába. Dolgozd el felfelé irányuló mozdulatokkal a szemek megemelése érdekében. Hangsúlyozd ugyanazzal a fekete festékkel az alsó pillasor felét is, majd folytasd a lila árnyalattal egészen a szem belső sarkáig. Vigyél fel aranyszínű szemhéjpúdert a szem belső sarkába, majd menj át rajta fehér festékkel, hogy a szemeid élénken és frissen csillogjanak. Távolülő szemek esetén hagyd ki ezt a lépést, mert ettől csak még nagyobbnak fog tűnni a köztük lévő távolság. Hangsúlyozd a szemöldökcsontot az imént használt fehér szemhéjpúderrel, amelyet a szemöldök íve alá kell felvinni. A bulis csillogáshoz tegyél fel még egy kevés fényes púdert a szemöldök alá. Használj puha hegyű, fekete szemceruzát a vízvonalra, majd húzz szép, ívelt és farkincába végződő fonalat vékony tussal a felső szemhéjadon, a pillák tövében. Fejezd be a szem sminkelését egy szempillagöndörítő és a kedvenc spirálod használatával, és szükség esetén formázd a szemöldököd egy hamvas barna árnyalattal.
textúrozd az arcod, az orrod és a homlokod matt bronzosítóval vagy púderrel. Tedd üdévé a megjelenésed egy rózsás pirosítóval, majd használj egy fényvisszaverő highlightert is. Egyensúlyozd ki az erőteljes szemsminked lágy, természetes ajkakkal, és vigyél fel világos rózsaszín rúst és egy csepp szájfényt a bulis csillogásért. Ezzel elkészült a barna szemekhez illő bulis sminked. Szánj elég időt a különböző rétegek felvitelére és alapos eldolgozására, hogy a sminked egész este tartós legyen.